Becsapódik a bejárati ajtó. Sylvia érzi, ahogy a hordágy megindul előre. A kerekek kicsit megremegnek, ahogy az aszfalt egyenetlenségein átgurítják. Felnézni nem tud, így is forog a világ. Megint hányni kell, gondolja, de a gondolat végét már elmossa az újabb fájdalomhullám, ami kiüt mindent a valóságból. Szinte nem is érzi, ahogy beteszik a mentőautóba, ám mégiscsak elér hozzá egy hangfoszlány. Egy furcsa, idegen hang. Ebből már nem lesz élő ember. Kinek a hangja ez? Nyilván a mentősé. Csend lesz. Túl nagy csend. Csak a műszerek hangja, a motor morgása hallatszik. Ahogy felnéz, a mentőst látja. Mozog a szája, de már nem hallja, amit mond. Nem lesz élő ember. Furcsa, hogy nem is ijesztő a mondat, hiszen ő is ezt érzi. Sylvia kisagyi trombózist kapott, amit az ügyeletes orvos félrediagnosztizált, így a kritikus időszakot legalább 6 órát kezelés nélkül töltött. Állapota végzetes. Réti Barnabás vagyok. Ez az Egyszer Lent, a Beaton podcastje. Egy műsor azokról, akiknek hatalmas pofont adott az élet. Kerekes viccával olyan emberek történetét meséljük el, akik megjárták a gödör mélyét, de sokkal erősebben másztak ki belőle. Ha azt gondolod, mindennek vége, jussanak eszedbe ezek a történetek. Mindig lehet jobb, ha te is akarod. Dr. Santo Sylviát már kislánykorában elárulták a felnőttek. Azok, akikben mindennél jobban megbízott. Ezért aztán azt hitte, csak akkor lehet boldog, ha mindenkit boldoggá tesz. Egy halálközeli élmény, majd egy nagyon hosszú út vezetett oda, hogy rájöjjön, egyetlen embernek kell megfelelnie, saját magának. Most már másoknak segít rátalálni az önszeretetre. Ezt a műsort azért tudtuk elkészíteni, mert a Generali biztosító szponzorként mellénk állt. Hallgassátok meg, miért fontos nekik, ami nekünk is. A leggyakrabban a semmiből jön az a bizonyos pofon, ami a padlóra küld. Elveszted a munkád, társad, vagy egy váratlan betegség miatt egy csapásra minden összeomlik, ami addig a biztonságot jelentette. Mindannyian másképp éljük meg ezeket a nehézségeket, és különböző támogatásra van szükségünk. Mi a Generalinál abban hiszünk, hogy empátiával, személyes kapcsolattartással és rátszabott megoldásokkal úgy tudunk segíteni, ahogy neked a legjobb. Azért támogatjuk az Egyszer Lent podcastot, mert hisszük, hogy itt és most tehetünk a biztosabb jövőért. Hallgassd meg mások felemelő történeteit, és ha az élet úgy hozza, emlékezz, a legsúlyosabb nehézségeket is képes vagy megoldani. Sylvia Szombathelyen született, és gyermekkora akár egy vidéki idill is lehetett volna. Ránézésre tökéletes családban nőtt fel. Szülei az elsők és egyetlenek voltak egymásnak, és a hagyományos szerepek szerint nevelték lányukat. Nagyon engedelmes voltam, jó kislány, kedves, cuki, és szerettek. Nagyon sokat voltam felnőttek közelében, mert a szüleim dolgoztak, és vidéken, Szombathelyen éltünk, és többször az utcában vigyáztak rám a szomszédok. Nagyon más az édesanyám karaktere, ő egy domináns, határozott karakter. Én belőlem egy más, tehát egy engedelmes gyereket nevelt, és kitűnő tanuló voltam. Ez így teljesen természetes volt, hogy nekem nagyon jól kell teljesítenem. A deszkákon átsüt a napfény. Fényes csíkokat húz a porban. Remegnek a csíkok. Azaz nem is. Sylvia remeg. Odaszorul a falhoz, szinte próbál beleolvadni, vagy inkább ledörzsölni magáról azt a borzasztó érzést, amit még megfogalmazni sem tud. A bugyjára teszi a kezét. Oda, ahol az a másik kéz is volt, ahogy benyúlt.
Az érintés emlékére kirázza a hideg, és még jobban a falhoz szorul. Kiles a lyukakon, hogy a férfi kijön-e utána. Az ajtó mozdulatlan, kivár. A nyaraló kertjében álló pottyantós WC szaga átható, de most nem bánja. Ő is mocskos. Biztosan rajta is van már valamilyen szag, de előbb-utóbb ki kell jönni, és szólni anyáiknak, hogy segítsenek. Nem tudom, meddig maradtam ott. Aztán arra emlékszem, hogy bementem a szüleimhez, fölkeltettem őket, és én szóltam, hogy mi történt. De nem hittek nekem a szüleim, illetve azt mondták jóval később, hogy ők kérdőre mondták ezt az embert, aki azt mondta, hogy én beképzeltem. A lényeg, hogy ennek semmi következménye nem lett. Legalábbis látható következménye nem. Hogy mi is történt pontosan, arra Sylvia mai napig kristálytisztán emlékszik, pedig csak 13 éves volt. Egy családi barátházas párnál nyaraltak, akiket gyakran látogattak meg a Balatonnál. A házban mindenki elvonult egy délutáni alvásra, csak ketten maradtak. Ő és az ismerős, de mégis idegen férfi. Ő megkért, hogy hozzak be a konyhából, a hűtőből egy sört, és hát mivel, hogy alapprogramom, hogy amire kérnek, teljesítem, kimentem és behoztam neki a hideg sört. Emlékszem, hogy egy lila trikó volt rajtam, sose felejtem el, és egy, hát szerintem fürdőbugyi. És amikor visszajöttem a sörrel, ő leültetett maga mellé. Egyébként ő általában félmeztelenül közlekedett. Ha rá gondolok, én mindig félmeztelenül látom őt magam előtt, és egy ilyen nagyon átlátszó, vagy ilyen vékony anyagú, nem tudom, hasonadrág vagy kisnadrág lehetett rajta, amiben bele volt tűrve egy zsebkendő. Magam elé ültetett, és belenyúlt a bugyimba. És megjegyzést tett, hogy mennyire formás vagyok, vagy neki tetsző, amit ott lát. Sylvia nem értette, miért nem hisznek neki a szülei. Az édesapám azt mondta, hogy miért nem kiabáltam. De hát egy gyermek, vagy egy tinédzser, aki megbízik a másik felnőben, innen akkor a válaszreakció a lefagyás. Tehát azért nem kiabáltam, mert lefagytam. Az édesanyja azt javasolta neki, hogy amikor ott vannak, mert ezután is többször mentek oda még nyaralni, mindig maradjon mellette. De ettől függetlenül sokszor maradt egyedül. Ezeket a nyarakat rettegésben töltötte, ami komoly hatással volt az akkor serdülő kislány fejlődésére. Hormonálisan és testileg is elmaradt a kortársaitól, később pedig már szándékosan nyomta el magában a nőiességet. Nem csak, hogy nem menstruáltam, hanem a gimnáziumi évek alatt így láthatatlanná formáltam magam. Tehát, hogy most azt mondanám rá, hogy unisex, tehát, hogy ki ne derüljön, hogy lány vagyok, vagy látható vagyok. Sylvia szülei hatására a közgazdasági irányba tanult tovább, és az egyetem alatt megismerkedett élete első szerelmével, aki valóban mindenben az első volt. Engem még akkor nem csokolt meg még senki. Hát elég sok idejébe telt, amíg közel tudott jutni hozzám lelkileg, vagy fizikailag, tehát megközelíthetetlen voltam. Sok idő volt, mire rájött arra, hogy ebben a választásában az otthonról hozott minták köszönnek vissza. Nagyon rám akart erőltetni dolgokat, hogy miket csináljak, meg miket ne csináljak, tehát ugyanolyan szigor volt, nem nézhettem tévét, nem hallgathattam ilyen kereskedelmi rádiókat, biciklizésre, meg autóvezetésre kényszerített, hát egyiket se csinálom a mai napig. Szóval valahogy megjelentek ezek a elnyomó jelek, és aztán egy se veled, se nélkület kapcsolat lett. Sylvia többször is gondolkozott már a szakításon, ám a férfit daganatos betegséggel diagnosztizálták, ezért úgy döntött, mellette marad a kezelések alatt. Ám ami ezután történt, arra egyikük sem számított. Feszengve ül le az orvos előtti székre. Fél attól, amit hallani fog, miközben legbelül tudja, mi lesz az. Az orvos arcáról semmit nem lehet leolvasni, ahogy a gépbe beírja az adatokat, majd nagyot sóhajt, és felé fordul. Sylvia, ez a terhesség már a 12. hét környékén jár.
Nincs idő gondolkozni, döntenie kell, hogy vállalja a babát. Megfordul vele a világ. Ez lehetetlen, hiszen a múltkor az orvos azt mondta, hogy aki sugárkezelést kapott, az nem termékeny. Pörögnek a gondolatai, majd hirtelen egyetlen kép kerül a fókuszba. Egy magzat, ahogy békésen lebeg a magzatvízben. Kislány. Biztosan kislány. Nem nagyon menstruáltam, szóval nem vettem észre, hogy terbe estem. Nőgyógyász is látott, aki kezdő nőgyógyász volt, és ő megállapította egy petafészek gyulladást, szóval amire visszajött a saját nőgyógyászom, mert 12 hetes állapotos voltam. Antibiotikumokat kaptam meg ott volt bennem a félelem, hogy lehet, hogy nem lesz egészséges ez a baba, úgyhogy abortusz mellett döntöttem. És ott ez az érdekesség, hogy a saját születésnapomra voltam kiírva egyébként szülni. Ezt a traumát csak évekkel később sikerült feldolgoznia és elgyászolnia a kisbabát. Végül Sylvia úgy döntött, válni akar és külön költözött. Időközben lediplomázott, megpályázott egy gyakornoki állást a Külker főiskolán, és nem sokkal később már tanársegédként dolgozott ott. Közben próbált új párra is találni, ám a belenevelt engedelmesség és a tiniként átélt molesztálás miatt ez nem ment könnyen. Azt tanultam meg, hogy a testem kvázi, hát nem az enyém, vagy hogy rendelkezhet valaki más fölötte, és belekeveredtem olyan helyzetekbe, amikor méltatlan voltam saját magammal, vagy méltatlan helyzetekben, mert valószínűleg ez tudattalanul benyomódott, hogy az a feladatom, hogy a másiknak örömet okozzak, az a feladatom elsődlegesen, hogy neki jó legyen, és hogy nem én rendelkezem a testemmel, hanem a másik. És számos esetben olyan dominánsnak vélt férfiakat, erősnek vélt férfiakat választottam, és hát aztán bántalmazás lett belőle, tehát a tudattalanon választott ki pont azokat, akik ugyanazt követték el velem, mint ami már ismerős volt gyerekkoromból. Sylvia épp egy ilyen narcisztikus bántalmazó kapcsolatban élt, amikor 2002-ben húsvétkor hazautazott a szüleihez. Akkor már tanszékvezető helyettesként tanított marketinget, rengeteget dolgozott, így nem csak lelkileg, de fizikailag sem volt jó állapotban. Úgy érezte, szüksége van egy kis feltöltődésre. Fehér és barna minták váltakoznak a kanapé szövetén. Egy kis piros szösz megakad az egyik csíkon. Ahogy kifújja a levegőt, meglibben. Sylvia kutyapózban görcsösen szorítja az anyagot, miközben érzi, hogy újra kitörni készül belőle a hányás. A feje lüktet, megállíthatatlanul forog a világ. 1 milliméternyi elmozdulás is elviselhetetlen fájdalommal büntet. Apa, ne menj ki, suttogja. Állítsátok meg! De nem lehet megállítani. Ezért hát kapaszkodik, miközben minden elúszik. Félni már nem fél. Átadta a hatalmat egy nála sokkal nagyobb erőnek. Én akkor biztos voltam benne, hogy meghalok. Emlékszem arra csendre és nyugalomra, ami akkor ott volt, a fejfájás, a folyamatos hányás minden mellett, hogy én biztos voltam benne, hogy én most meg fogok halni. Bár Sylvia elájult, sugárban hányt és mozdulni sem tudott a szédüléstől, a kihívott ügyeletes orvos csak gyomorrontásnak diagnosztizálta a rosszullétet, ami utána órák alatt egyre rosszabbá vált. Végül öccse egyik barátja, aki mentősként dolgozott, javasolta, hogy mérjék meg a vérnyomását. Ami, mint kiderült, ekkor már szinte életveszélyesen alacsony volt. Azonnal riasztották a mentőket. Sylviának stroke-ja volt. Ez már este 10 óra volt, és amikor a mentősök beraktak a mentőbe, akkor a fülem hallatára azt mondták, hogy ebből már élő ember nem lesz. És bevittek a kórházba. És ott az első orvos, doktornő, aki vizsgált, őtől emlékszem, hogy valahogy megkérdeztem, hogy meghalok-e, vagy meg fogok halni. Meg fogok halni, és akkor nem válaszolt. És aztán, nem tudom, azt éreztem, ahogy vittek fel valami osztályra, hogy nem tudom ezt az érzést pontosan megfogalmazni, de mintha egy ilyen őrangyalszerű valaki oda ért volna mellém. Én így érzékeltem. Bajuszos volt, barna hajú, nagy barna ballónkabátja volt, és amikor én ezt a férfit így érzékeltem, akkor tudtam, hogy nem fogok meghalni.
A Beaton Egyszer Lent podcastjét hallgatod. Azonnal kiderül, hogyan épült fel Sylvia a súlyos állapotból, hogyan sikerült kilépni az áldozat szerepéből, és végül hogyan lett belőle segítő szakember. Folytatódik a Beaton podcastje. Sylvia a telefonnal a kezében áll, a falnak dőlve. Megszokhatta volna már a fájdalmat, de persze ezt nem lehet megszokni. A szülei házában van, hazaengedték a kórházból pár napra. 1 hete vitte be a mentő, 1 hete már rég meg kellett volna halnia. De most él. Igaz, ez a létezés olyan fájdalommal jár, amit képtelen elviselni. A vonal végén a pszichológus mond valamit, de annyira belehasít a kín, hogy nem érti. Visszakérdez. Azt kérdeztem, hogy miért érzi úgy, hogy nem akar élni, ismétli a pszichológus. Sylviából előtör az okogás. Ennek semmi értelme, én ezt nem bírom. Ezt a fájdalmat nem bírom tovább. Elfullad a hangja. És akkor azt mondta, hogy csináljam végig, mert hogy így tudom meg, hogy mennyi erő van bennem. És akkor felkerültem Budapestre, a kórházba, és az a 2 mentős vitt, aki berakott azon az estén, és azt mondta, hogy ebből élő ember már nem lesz. Nem szóltam nekik, hogy én vagyok az, és hogy itt vagyok. És a kórházban, a Tétényi úti kórházban voltam, és ott nem tudom hány nap múlva elkezdtem fogadni a szakdolgozóimat. Jöttek be a szakdolgozók. Elkezdtem dolgozni, és 2,5-3 hét után visszamentem tanítani. Ez azért nagyon beszédes, és az is, hogy senki nem mondta, hogy ne csináljam. Sylvia teljesítmény és megfelelési kényszere felülírta a józanészt, a rehabilitációt, de családjában is tabutéma lett a stroke, miközben felépülésére, legalábbis kezdetben, semmi esélyt nem adtak az orvosok. Mivel akkoriban mindenről naplót vezetett, utólag pontosan visszakövethető az állapota. Ugye látom, a kézírásom megváltozott, tehát látszik, hogy ott nagy gondok vannak. De nem vettem tudomást a saját sztrókomról. Azt olvasom, hogy fáj a fejem, de hogy nincsenek érzelmek, látszik, hogy nincs kapcsolatom a saját testemmel. Gyorsan megtanultam menni, gyorsan újra beszéltem, lehet, hogy segített az, hogy nem vettem ennyire tudomást a dolgokról, de hát semmi kapcsolódás nem volt saját magamhoz. Testileg csodaszámba ment a gyógyulásának sebessége, ám a lelke valahol lemaradt az úton. Kizárólag az akkori bántalmazó kapcsolata érdekelte, illetve hogy a munkahelyén még ilyen állapotban is megfeleljen. Legbelül pedig maradt még egy nagy kérdés, ami folyamatosan foglalkoztatta. Miért nem haltam meg? Tehát az orvosok, amikor látták a röntgent az agyamról, hát így nem értették, hogy itt hogy él ez az ember. És akkor ez az egy kezdett el foglalkoztatni, hogy vajon nekem mi dolgom lehet az életben, hogy nem haltam meg. Mi küldetésem lehet? Ugye az eszembe se jutott, hogy esetleg magam miatt? Nem jutott eszembe. Az jutott eszembe, hogy valami feladat van, biztos valami feladat van. Sylvia először az asztrológia felé fordult, ám ott nem találta meg a számára fontos válaszokat. Később a házi orvosa javasolta, hogy próbálja ki a pszichodrámát, és így jutott el Daubner Béla pszichiáterhez és a terápiás csoportjába, ahol nagyon gyorsan felszínre került az addig elfojtott gyermekkori trauma. Ott dolgoztuk fel ezt a korábbi molesztálós jelenetet, és akkor onnantól kezdtem én el menstruálni. Ahogyan a molesztálás feljött és kioldódott, Sylvia hormonrendszere újraindult, bár a teljes regenerálódásig még évekre volt szüksége. De így legalább végre lelkileg is elkezdődhetett a gyógyulás. Szembe kellett néznie azzal is, hogy a szülei cserben hagyták. A terápia abban is segítette, hogy képes legyen megbocsátani nekik. Magam miatt bocsátottam meg. Egyszerűen
Azért, mert mindkét szülőből vagyok. Nagyon sok van bennem anyukám gyakorlatiasságából, talpra esettségéből, és írással, rajzolással is foglalkozom. Apukámnak van egy ilyen művészi, kicsit nem tudom, alkatából is bennem valami. Tehát, hogy én nem tagadom meg őket, mert most nekem jó már magammal, és ez a két ember kellett ahhoz, hogy én ilyen legyek. És hogy ezért bocsátottam meg, hogy magammal ne kerüljek ellentétbe, és hogy ez a lelkem nekem magammal jó legyen. Apukámmal már volt egy beszélgetésem, amikor ő bevallotta, hogy tudja, hogy nem volt jó apám, és azt is bevallotta, hogy ő nem szereti a nőket. És ez alól 2 kivétel volt az édesanyja, akit istenített, és korán meghalt, és az anyukám. És akkor megkérdeztem tőle, hogy de hát apa, lett egy lányod. És akkor ő azt válaszolta, hogy az nem változtat semmin. Tehát ez nagyon-nagyon sok mindent elmond. Anyai oldalon pedig az anyukám édesanyja, anyukám bátyját preferálta inkább. Engem nagyon szeretett, de anyai oldalról is azt hozom, hogy a fiút, a fiút szeretjük jobban, ez így vidéken, ott a férfiaknak nagyobb értéke van. Tehát mindkét oldalról az lehet, hogy én lány vagyok, vagy lány lettem, annak születtem, nem lett értéke, és számomra sem volt értéke sokáig. Nagyon hosszú idő volt, amíg megtaláltam azt, hogy ki is vagyok én valójában, milyen nő is vagyok valójában, és hogy letegyem azokat a, nem tudom, mintákat, és felvett, magaménak gondolt viselkedés és gondolkodásmódokat, amelyek nem voltak jók nekem. Szilvia nagyon komolyan vette a pszichoterápiát. Folyamatosan járt és beleadott mindent. NLP terapeutaként dolgozott, majd mentálhigiénés diplomát szerzett, és 14 éve dolgozik a BGE mentálhigiénés szakembereként. Emellett már magánpraxisa is van. Később elköszönt a tanítástól, és azóta már kizárólag a segítésre fókuszál. Leginkább fiatal felnőttek, egyetemisták keresik meg. 22-33 éves korosztállyal dolgozik. Szakterülete az érzelmi bántalmazás, a narcisztikus kapcsolatok és a fiatal felnőttek problémái. Hiába voltam túl rengeteg munkán és rengeteg mindenen, még mindig nem jutottam el oda, hogy talán lehetnék én az első, és talán nem a klienseimnek kellene az elsőnek lenni, meg hogy minél többeknek tudjak segíteni. Tehát volt, hogy 80 klienssel dolgoztam párhuzamosan, meg 3 év alatt megírtam 6 könyvet, hát azért ez az önbántalmazás csúcsa, de segítő szándékból, és nagyon jó volt megírni őket, de akkor még mindig benne voltam mélyen a sztoriban. Majd 2023 májusában jelent meg a Napocska projekt szakkönyvem, aminek az alcím, hogy Szabadulás és gyógyulás az érzelmi bántalmazásból, tele van feladatokkal, és amikor én ezt végigcsináltam, az egész saját könyvemet, akkor éreztem, hogy most jöttem ki a sztrókból. Most már tudom élvezni a létezést. Egyszerűen, hogy valahogy igen, tehát kijöttem abból a teszt halott állapotból, amiben valahogy mindig volt egy mély fájdalom vagy szomorúság, ami bárnyékolta. És onnantól, hogy ezzel szembenéztem, meg belementem, meg megengedtem magamnak, egyszerűen már nincs bennem, és akkor innen tudok örülni. Annyi könyv van, annyi poszt van, annyi videó van, annyi minden van, hogy fejben meg lehet oldani, de nem lehet megoldani, mert egyébként tök értelmes, intelligens klienseim vannak, én is fejben értettem, de hogyha lelkileg legbelül a mélyben, érzelmileg nem történik meg az átalakulás, akkor ismétlődés lesz, és hogy egy hosszú menekülésben lehet, hogy úgy érezzük, hogy kisebb a fájdalom, mint egyszer nagyon mélyen belemenni, de akkor is ott van. És hogy én ezt így egyedül maradtam benne. Tehát amitől a legjobban féltem egész életemben, hogy egyedül maradok. És hogy egyszer csak ott voltam, hogy de hát itt vagyok én magamnak.
és onnan kezdett valami, hogy én ezt kibírom, hogy itt vagyok, senkire nem tudok támaszkodni magamon kívül, nincs ebben a pokolban senki velem, de hát akkor most már itt az ideje magam mellé állni, és innen megszületik az önelfogadás, az önszeretet, tartás, és ami méltóság is, hogy velem még egyszer így nem bánhatnak. És már nem fejből, hanem a szívemből, hogy egyszerűen nem engedem. A betegsége és a sors végül nem ajándékozta meg őt gyerekkel, amivel mostanra már szintén megbékélt. Nekem ez másképpen alakult. A 6 könyvemet tekintem könyvgyerekemnek, meg utódomnak, és hát amióta én egyetemista voltam, fiatal felnőttekkel dolgozom, és így a közös munka során annyi fiatalt neveltem fel idézőjelben, tehát én meg tudom élni az anyasságot annyi sokféleképpen. Én bennem ez rendben van, tehát azért is tudom elmondani, mert nem érzem kicseszésnek, vagy nem érzem úgy, hogy velem kiszúrt az élet, hanem más a feladatom, másra születtem, de most már eljutottam oda, hogy ez én vagyok, ez a valaki, akivel elsőre dolgom lett volna, és hogy azért kaptam ezt a második életet, hogy másképpen csináljam itt az elsőt, de ez 20 évben telt, tehát nem tudtam 20 évig másképp csinálni. Maga mögött hagyta társfüggőségét is, ami a korábbi életét alapvetően meghatározta. Már nem akar mindenáron párkapcsolatot, a saját boldogságát már nem teszi függővé egy másik embertől. Mert már semmi és senki nem hiányzik neki, és biztos benne, hogy az igazítás ezt megérzi majd. Talán furcsán hangzik, de hálás a Stroke-nak, mert esélyt adott a változásra, a változtatásra és a szabadság megtalálására. Én még ezt tanulom, hogy mennyire jó élni, de mivel ott voltam a halál kapujában, nekem nagyon apró dolgok is nagyon értékesek, és a tárgyaknak, meg márkáknak, meg felszínes dolgoknak nincs számomra jelentősége. De nagyon sok mindent tudok találni az életben, ami nagyon értékes. Tele vagyok célokkal, tervekkel, de ezek már nem a világ megmentéséről szólnak, hanem arról, hogy amit én szeretnék. Én azt vesztettem el talán gyerekkoromban, hogy bízzak az életben, és ezért mindig annyira vehemensen mentem a céljaim felé, meg mindig valamiért tettem, meg küzdöttem, és mintha csak rajtam múlna. És ebben a hosszú alagútban, vagy nem tudom, a végén, amikor ott maradtam egyedül abban a mélységben, akkor valahogy oda jutottam, hogy basszus, egyszerűen észre se vettem itt saját magamat. És hogy ez itt megvan. Ez itt megvan. Én már nyertese vagyok az életnek, és hogy tudok már bízni. Midefelé történt, hogy jöttem a villamossal, és már beállt, és siettem utána. És egy férfi vagy egy úr megelőzött, és mondta, hogy ne adja fel. És megnyomta a gombot, és mire odaértem, tehát fel tudtam még szállni. Tehát azt mondanám a gyerekkori önmagamnak, hogy ne adja fel. Egyszerűen nem szabad feladni. És hogy mindig van valami olyan út, amire nem gondolunk, vagy olyan megoldás. Igen, ezt szoktam mondani a klienseimnek is, egy döntés, egy szándék, és aztán akár egy gyógyulás mellett, vagy hogy kijutok ebből, vagy hiszek a rendeződésben, és aztán valahogy így az élet is mellénk áll, de első az, hogy mi magunk mellé álljunk, ez valahogy kívülről nem tud jönni. És fantasztikus szerintem az élet is, meg így az emberek szenzorai is, hogy ezt így érzik. A Beaton Egyszerlent podcastjét hallhattátok. Azért indítottuk el ezt a műsort, hogy megmutassuk, minden verendből van kiút. Amikor a legalján vagyunk, lehet, hogy nem látszik, de tehetünk azért, hogy megtaláljuk.
Ha tetszett ez az epizód, értékeld a lejátszóban 5 csillaggal. Iratkozz fel a csatornánkra, hogy ne maradj le a következő részekről. A beaton.hu oldalon megtalálod az összes többi műsorunkat is, ott fel tudsz iratkozni a hírlevelünkre, amiben hetente ajánlunk podcasteket a világ minden tájáról. Az epizód szerkesztője és a szövegíró Bodnár Hajni, a showrunner Orsós Lajos, a zenei és utómunka szerkesztő Szűcs Dániel, a kreatív producer Román Balázs, a producer pedig Hampuch Richárd. Réti Barnabást hallottátok. Ha úgy érzed te vagy valaki a környezetedben segítségre szorul, látogass el a beaton.hu/segítség oldalra, ahol számos olyan szervezetet találsz, akik gyorsan és ingyenesen tudnak támogatást nyújtani. Beaton. Vidd magaddal ezt a történetet. Ha van lehetőséget, kerüld el a bajt, ha pedig már benne vagy, ne feledd. Minden gödörből van kiút. Generali. Érted vagyunk. Ez egy Beaton podcast.